Április 21-én a Magyar Csendőrbajtási Egyesület és a tiszteletbeli püspökladányi csendőrös tagjai újratemetést szerveztek a vörös terror idején mártír halált halt csendőrök tiszteletére. Néhány évvel ezelőtt bukkantak rá a ladányi tagok a sírhelyekre a katolikus temetőben, s mivel a temetőt felszámolják, elhatározták, hogy újra temetik az elhunytakat a katolikus templom kertben. A búcsúztatás római katolikus szertartás szerint folyt. Gyermekeink halálát Ferenc András és Pál testvéreink feltámadásával, ami reményünk és erősünk, ami Úr Jézus Krisztus a te fiadnál, aki veled él és uralkodik a Szentlélek egység, Isten mindenre örökké. Amen. Testvéreink, tudjuk, hogy aki Jézus feltámasztotta, Jézussal minket is feltámasztott, és veletek együtt felébe állt. Mert minden értetet történt, hogy minél bővebben áradjon a kegyelem, és így hálát is mind többet adjanak az Isten dicsőségére. Ezért nem veszítjük el kegyünket, mert bár a külső ember hullásnak indult bennünk, a belső napolnak a megvőt. A mostani pillanat a könnyű szenvedésünket is, a mennyei örök dicsőség túlállóan mértékét szerszenek. Csak ne a láthatókat, hanem a láthatatlanra fordítsuk figyelmünket. Mert a látható mulandó, a láthatatlan azonban dől. Tudjuk ugyanis, a földi sárkányok összedől, Istentől kapunk lakást, örök otthont a mennyben, amelyet nem emberi készítettek. Ez az Isten. A felolvasott ige Pál apostol korintusiakhoz írott második levelében olvasható, majd a gyülekezet énekkel folytatta a szertartást, és plébános úr megáldotta a csendőrök urnáját. Emlékeztessen benneteket a szentelt víz keresztségünkre és Krisztusra, aki szenvedésével, kereszthalálával és föltámadásával megváltott bennünket. A mise után Tóth László, a püspökladányi 39-es számú tiszteletbeli csendőr őrs parancsnoka emlékezett meg a mártír halált halt négy csendőrről, arról az időszakról, amikor az 1919-es évben kikiáltották a tanácsköztársaságot, az országot a vörös terror uralta, és a csendőrök igyekeztek a rendet fenntartani. 1919. április 20. Húsvét vasárnapján volt. Ezen a szentnapon reggel 7 órakor megállott felül egy vonat érkezett. Másodosztályú kocsijában a Pongrácz Attila csendőrszámlálós és parancsnoksága alatt a 30 csendőr tartózkodott. Az állomáson a vonatot Gerlei Géza, a vörös terrorcsapat parancsnoka körülbelül 50 főtálló, 7 fegyverekkel felszerelt terrorcsapat vette körül. Akik a csendőröket a kocsiból beszállították, és őket az állomás mögötti irodájára felsorolták. Az egyik vörös katona, Tóth Ferenc, hitalmás Ezután a négy csendőrt a püspökladányi katolikus temetőbe vitték, ahol a kivégzésre sor került. Karajos János, akkori temetőcsősz így jegyezte fel a történeteket. A három csendőr elkísérték a temető északi végéhez, ott kettőt egymás mellé állítván főbelőtték őket. A harmadikat pedig a két elsővel szemben állítva szintén nagyon lőtték. A századosnak ezt végig kellett nézni. A gyilkosok őt a temető másik részére vitték, és ott még egyszer megkérdezték tőle. Leszel-e most már elvtárs, mire Pongrácz százados ismét nemmel felelt. Majd a három bőrkabátos a szerencsétlen áldozatot agyonlőtte.
Karajos elmondása szerint a vörös katonák áldozatai zsebeit kikutatták, a százados aranyóráját gyűrűjét elvitték, csak egy kis imádságos könyvet, amelyet egyik zsebében találtak, hagytak ott. Akkoriban Püspökladány község elöljárói felajánlottak egy díszsírhelyet és eltemették a csendőröket. Az eltelt évek alatt a sír szinte teljesen feledésbe merült, senki nem gondozta. A himnusz eléneklése után a szervezők és a megemlékezők elhelyezték az urnát a katolikus templom urna falában, majd az emlékezés urna tábláját a nevekkel és a híven, becsülettel, vitézül felirattal. Végezetül pedig plébános úr megáldotta az urnafalat és a templomkertbe elszállított sírkövet egyaránt, majd a megjelentek elhelyezték a megemlékezés virágait a sírkőnél. Istenünk, aki irgalmasan örök nyugodalmat adsz a meghalt évek lelkének, áld meg és szenteld meg ezen sírhelyet. És küldj el őrzésére szent angyalodat. Akiket ma ide temettünk, azoknak lelkét fogadj jóságosan magadhoz, hogy szentjeidnél vég nélkül örvendezzenek te benned, Krisztus, a mi Urunk által. Amen. Adj, Uram, örök nyugodalmat neki, és az örök világosság fényeskedjék neki. Nyugodjanak békességben. Amen. Az Atya és a Fiú és a Szent Lélek nevében. Amen. Mondjunk áldást az Úrnak, Istennek legyen hála. A püspökladányi tiszteletbeli csendőrség tagjai tehát végső nyughelyükre helyezték az 1919-ben mártír halált halt bajtársaikat, a tábla pedig megőrzi emléküket, így az utókor is méltóképpen emlékezhet majd rájuk.